Az utolsó 12. feladat Magyarország népesedéséhez kötődik a 20. század második felében. Oldja meg a feladatokat a forrás és ismeretei segítségével. Megkapjuk egy érdekes, eddig még általam soha nem látott, sokszor említett, de igazából nyomtatva soha nem látott táblázatot. Magyarországra bevándorló román állampolgárok száma 1985-től 1997-ig. Magyarország népessége 80-ban 10.700.000 valamennyi ezer, 2013-ban 9.900.000. Ebben az időszakban a halálozások és a születések számának különbözete azonban jóval meghaladta az 1 millió főt. Magyarázza meg az eltérés okait. Hát ugye meg kell magyaráznom azt, hogy a születések száma jelentősen csökken, illetőleg még az eltérés oka az, hogy hát még hozzá kell adni azt, hogy nem csak azzal az 1 millióval, vagy hát 800 000 fővel lettünk kevesebbek, amennyi mondjuk látható az 1980-as népszámlálás, illetve a 2013-as között, hanem hát ugye azokkal is, akik Romániából, Szerbiából, Horvátországból, tehát a jugoszláv háború során, illetőleg a közvetlen környékünkről, felvidékről, Kárpát-aljáról beköltöztek Magyarországra, tehát áttelepültek Magyarországra, ők is valamilyen szinten növelték Magyarország lakosságának számát, sok alkalommal természetesen tovább költöztek, de növelték, és hát ők is eltűntek ebből az arányból, tehát ennyivel is rosszabb a helyzetünk. A következő kérdés, hogy mivel magyarázható a táblázatban látható kiugróan magas 25.267 fős adat. 90-ről szól, tudjuk azt, hogy 89 karácsonyán kitört a romániai forradalom, ugye aki emlékszik, végigérte, hogy Tőkés László szerepéről sokat tudnánk itt említeni, gyerekeknek igyekszünk megtanítani ezt, és ekkor egyre többen jönnek át Magyarországról, és hát annak egy része itt maradt, és magyar állampolgárságot kapott, egy részük pedig hát tovább ment Nyugat-Európa irányába, de hát lényegében ekkor volt a legjelentősebb áttelepülés Magyarországra. Következő kérdés, milyen okai lehettek Romániából való jelentős bevándorlásra, nevezem meg két eltérő típusú okot. Hát egyik mindenféleképpen a nemzetiségi elnyomás, tehát az, hogy ezek a itt élő magyarok a helyzetük a Ceausescu-éra második felében folyamatosan romlott, az úgynevezett sematizmus, a sematikus átalakításra gondolunk, amikor ugye betelepítettek románokat a magyarok közé, hogy az asszimiláció minél magasabb legyen. Ez lett az egyik ok, a másik pedig egyértelműen gazdasági ok. Az alacsony életszínvonal, a gazdasági fejletlenség hozta azt, hogy az itt élő magyarok, illetőleg nem csak magyarok, de elhagyják saját szülőhazájukat. Ennyi volt a 12 rövid választ igénylő kérdés, a következőben a szöveges kifejtendő feladatokról tényleg csak pár gondolatot. Mindegyik feladatot jónak tartom, egyrészt a feladat kitűzését, másrészt a feladat témáit is. Úgyhogy azt gondolom, hogy erre különösebben nem panaszkodhatnak a tanulóink is. Mindegyik olyan téma, amelyeket sokszor átismételnek a tanárok, sokszor rendszereznek is ezeken a területeken belül a tanárok. Mindenféleképpen azt hiszem, hogy jó feladatok voltak, segítették a tanulóknak a eredményes munkát. Mik ezek? Egyetemes történelemből 2 rövid esszé van, egyet kell választani a kettőből. A felvilágosodás alapelveiről szól az egyik, a másik pedig Németország az első világháborúban című. Készültünk rá, tudtuk, Németország az első világháború, 100 éves az első világháború, úgymond 100 éves évfordulóját ünnepeljük, direkt kiemeltük, hogy azért gondoljunk erre is. Ezen túl jönnek a magyar történelmi esszék, 6 darab magyar történelmi esszé van, 3 rövid, ebből egyet kell választani, és 3 hosszú, ebből szintén egyet kell választani, és ezt kell teljes egészében kifejteni. Arra kell figyelni, hogy különböző korszakokra vonatkozóak lehetnek csak az esszéválasztások. Az első korszak Hunyadi Mátyás adópolitikája, rövid, mindenki tudja, tehát ezt mindig tisztességesen megtanulják a tanulók. Szent István államszervezete, ugyancsak, tehát megyék, mi a szerepe az ispánnak, hogy mint működnek, tehát minden ilyesmit tudnak a tanulóink, szerintem ez mindenképpen jó kérdés.
A következő rövid kérdés a jobbágyfelszabadítás. A jobbágyfelszabadításról is sokat beszélünk a reformkorban mindenképpen. Ennek a módozatát is a szabadságharchoz függően ugye látjuk, tudjuk azt, hogy ment végbe a szabadságharcba, ugye állami támogatással valósul meg Kossuth gondolatai alapján a jobbágyfelszabadítás, amely ugye nagyon fontos volt az ország kapitalizálódása érdekében, a későbbi fejlődés érdekében, és az egyetlen egy eredménye volt, szemmel láthatólag és törvényben rögzítve a 48-49-es forradalom szabadságharcnak. Természetesen mi tudjuk, hogy más is volt ideológiailag, elméletiben, nemzettörténetileg, de gazdaságilag ez a jobbágyfelszabadítási törvény maradt fönn. Második József a hosszú esszé, szintén nagyon jó kell tudniuk a tanulóknak, ismerik második József összes rendeleteit, tudják, mi a felvilágosult abszolutizmus, ezeket kellett itt hosszasan leírni. Az utolsó előtti kérdés, ami szintén egy rövid volt, Rákosi korszaknak az iparfejlesztéséről szól. Hát akik idősebbek tudják a Rákosi korszak iparfejlesztésében ugye a nehéziparnak a mérhetetlen nagy szerepét, és hát ezt láthatjuk oszlopdiagramon, és hát ennek az elemzését kell megtenni. Én azt gondolom, hogy a tanítványaink erre is tisztességesen fel voltak készítve. Illetőleg az utolsó kérdés egy hosszú esszé, életkörülmények az 1960-as, 70-es években, tehát a Kádár rendszer időszakában hogyan éltünk mi annak idején. Ehhez kapunk szemelvényeket, kapunk képeket, és kapunk táblázatokat is. Azt hiszem, hogy mindegyiket jól lehet használni, és hát be lehet mutatni mondjuk az 1960-as évektől egészen a 80-as évek elejéig, hogy hogyan alakult ki Magyarországon ez a legvidámabb barak jelző, amit annak idején ugye a történelmünkre rászoktak akasztani kívülről is, illetőleg belülről is. Összegezve én úgy gondolom, hogy jó és sikeres érettségit lehetett középszinten tenni történelemből. Bízom abban, hogy gyerekeink megközelítik a maximum pontszámokat, illetőleg gratulálni tudok a tétel összeállítóinak. Köszönöm szépen a figyelmet!